Petőfi Sándor, a puszta télen. Hely, mostan puszta ám, igazán a puszta, mert az az ősz olyan gondatlan rossz gazda, amit a kikelet és a nyár gyűjtöget, ez nagy könnyelműen mind elfecséreli. A sok kincsnek a tél csak hűlt helyét leli. Nincs ott kint a junyáj mél a kolompjával, sem a pásztor legény kesergő sípjával, s a dalos madarak mind elnémultanak. Nem szól a harsogó haris a fű közül, még csak egy kicsiny kis prücsök sem hegedül. Mint befagyott tenger, olyan sík a határ, alant röpül a nap, mint a fáradt madár, vagy hogy rövidlátó már öregkorától, s le kell hajolnia, hogy valamit lásson. Így sem igen sokat lát a pusztaságon. Üres most a halászkunyhó és a csőszház. Csendesek a tanyák, a jószág benszénáz. Mikor vájú elé hajtják este felé egy-egy bozontos bús tinó elelbődül. Jobb szeretne inni kín a tóvizéből. Leveles dohányát a béres leveszi a gerendáról és a küszöbre teszi. Megvágja nagyjából, s a csizmaszárából pipát húz ki. Rátölt, és lomhán szipákol. S oda-oda néz, nem ürese a jászol. De még a csárdák is ugyancsak hallgatnak. Csaplár és csaplárné nagyokat alhatnak, mert a pince kulcsát akár elhajítsák, senki sem fordítja feléjük a rudat. Hóval söpörték be a szelek az utat. Most uralkodnak a szelek, a viharok. Egyik fönn a légben magasan kavarog, másik alant nyargal, szikrázó haraggal, szikrázik alatta a hó, mint a tűzkő. A harmadik velük birkózni szemközt jön. Alkonyat felé a fáradtan elülnek, a rónára halvány ködök települnek, s csak félig mutatják a betyár alakját, kit éjj szállásra prüsszögve visz a ló, háta mögött farkas, feje fölött holló. Mint kiűzött király országa széléről, visszapillant a nap a föld pereméről. Visszanéz még egyszer, mérges tekintettel, s mire elér szeme a túlsó határa, leesik fejéről.